Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. A számítástechnikával legeslegelőször szerintem gimnázium első-második éves lehettem, amikor egy nagyon jó barátommal valójában így megcsapott bennünket ez a Commodore 64 szél. Nyilván otthon nem volt ilyen gépünk, úgyhogy valahonnan ilyet szerezni kellett, mert hát ez annyira menő dolog volt, hogy ezt mindenképpen ki kellett próbálnunk. És akkoriban, bár lehet, hogy manapság is a Németországból nagyon sok, nem is egyesület, hanem inkább alapítvány támogatta a magyarországi, hogy mondjam, gyerekeket abban, hogy világot lássanak, és egy ilyen alapítványi meghívásra érkeztünk Németországba, ahol ugye mi a szegény Mankilandből érkező magyarokként azért eléggé fel voltunk készülve, hát akkor nem euróval, hanem német márkával, és nyilván az első útunk a gyerektáborból az első elektromos bolt fele vitt bennünket, úgyhogy az első gépemet azt Németországban vásároltam, akkor még ugye kazettás magnóval. És hát akkoriban még ugye a programozás azért eléggé gyerekcipőben járt, úgyhogy újságokat is vásároltam hozzá, amiből be lehetett gépelni akár ilyen egyszerű kis programokat, játékokat, amit reggel elkezdtünk begépelni a barátommal, mire estére befejeztük, addigra esetleg ki tudtuk próbálni a programot, majd jött az anyuka, és azzal a mozdulattal lekapcsolta a gépet. Tehát ez a klasszikus, ami manapság is ugye a szülőket foglalkoztatja, hogy egész nap ott ültök a gép előtt. Hát ezen azért mi is átestünk. Valójában így kezdődött az egész Commodore 64-jel való kapcsolatom, meg egyáltalán a számítástechnikával. Bár azt be kell ismernem, hogy én magam nem vagyok egy programozó alkat, inkább valahogy az egésznek a hangulata az, ami megfogott, tehát a játékokkal való foglalkozás, illetve a későbbiekben egyfajta ismeret átadás az, ami vonzott az egész dologban. Vonattal mentünk, vonattal jöttünk, talán mint hogyha vámvizsgálat lett volna, és igazad van, ahogy mondod, valami minimális összeget talán fizetni is kellett érte, de nem volt az a fajta ilyen rendkívül erős. Ugye itt már, ha jól sejtem, a rendszerváltás után vagyunk egy icipicivel, ha jól sejtem, ugye 89 után, szerintem akkor, mint hogy fellazultak volna a szabályok valamelyest. Nyilván valutánk is már volt legálisan, úgyhogy ezzel nem volt problémánk. Hát a leges legelején akkor tényleg újságokból, külföldi, leginkább én részemről német nyelvterületen voltam otthon, úgyhogy német nyelvű újságokból értesültünk egyáltalán róla, hogy beindult valami játékfronton, de mint ahogy említettem is, valójában eleinte csak a minimális programozási, illetve hát ilyen adatsorok bevitelével minimális játékokat, vagy játékokkal tudtunk játszani, és a későbbiekben egyébként, ahogy tágult ugye az ember látószöge is, akkor már ugye angol nyelvű újságokat is hozzájutott az ember, és akkor valamikor, nem tudom mikor lehetett ez, amikor már ugye a játékpiac is egy icipicit fellendülőben volt, amikor már az itt kirakott játékokból is egy-kettő kazettán hozzáférhető volt. Ezt úgy nem nagyon tudom időbe belőni. És valahogy úgy elindult egyszer csak hirtelen, tehát egy ilyen nagyon-nagyon erős váltás volt a semmiből, a hirtelen
úgy felpesdült a, a, a program importálás, vagy nem tudom, minek nevezzem ezt, ez az élet, és onnantól kezdve, tehát mondjuk így a 90-es évek legelejétől kezdve, akkortól ez így robbanásszerűen felgyorsult. Hát a játékimportálás ugye valószínűleg ez így jött magától, így belecseppentem. Szerintem az volt az óriási előnyöm, hogy ugye a főiskolán, ahol tanultam, ott a német és angol nyelven perfekt szinten kellett beszélni. Tehát valójában szerintem ezt az erősségemet tudtam kihasználni abban, hogy ennek a szcénának valamilyen szinten tagja lehettem. Bevallom őszintén fogalmam sincs, hogy hogyan indult az, hogy külföldiekkel felvettem a kapcsolatot. Egyébként valószínűleg apám Svájcban élt, akkor már elváltak, és mint hogyha ő ajánlott volna egy ilyen programcsereberélő csoportosulást, aminek a kinti tagja magyar volt, egy magyar disszidens fiú, és minthogyha rajta keresztül kezdődött volna az egésznek a felfutása, és utána hát tudjátok, ahogyan úgy elindul egy görgeteg, akkor az úgy ilyen nehézkedési erő hatására gyakorlatilag úgy egymást adták, vagy egymás után következett egyre nagyobb csapatokkal, egyre nagyobb swapperekkel sikerült felvenni a kapcsolatot, és ez úgy egyszer csak úgy jött. Az első lépések valószínűleg egyébként a Csokonai Klub létrejöttéhez, illetve hát az ahhoz kapcsolódó minden péntekenként, szombatonkénti összejövetelhez kapcsolódik. Valószínűleg egyébként a Martin volt az, aki először felvette velem valahogy. Lehet, hogy ő megválaszolt erre, ő jobban tudja, hogy hogyan kezdődött ez az egész ügy. Nagyon régen volt, tehát azért ezt egymás közt, ez már gyakorlatilag 90-ről beszélünk, 30 éves történetek, nem nagyon tudom felidézni, de valójában az egész a Csokonai Klub és az általuk szervezett ilyen rendezvényekből indult ki. Oda valószínűleg engem a Martin vitt be kézzel fogva, hogy itt van egy srác, akinek baromi jó programjai vannak, én ezekkel Isten igazából csak otthon játszaroztam, tehát nekem ez nem volt semmifajta távlati célom ezzel. Aztán kiderült, hogy itt erre majdhogy nem komoly igény van, és gyakorlatilag miután engem ott bemutatott egy-két arcnak, aki ott azért már meghatározó volt, akkor onnantól kezdve kerültem be ebbe a szcénába, hogy úgy mondjam, az akkori szóval élve, és utána ismét, ahogy már említettem, ez úgy egymást hozta, az egyre több ismerős, egyre több akár magyar, akár külföldi kontakt egymásnak adták a kilincset. Tehát, hogy ment akkoriban a kapcsolatfelvétel, szerintem sokkal könnyebb volt, mint manapság. Valószínűleg azért, mivel ez a swapper szcéna is egy kicsit, legalábbis a kezdetekkor sokkal kisebb volt, tehát valójában nem feltétlenül arról szólt a dolog, hogy itt most minőségi programokkal lássuk el egymást, hanem kvázi egy ilyen országismeret, barátságok is szövődtek egyébként a későbbiekben. Tehát inkább úgy kell elképzelni, hogy ők majdhogy nem örültek annak, hogy Magyarországról is jelentkezik valaki, és egy kicsit egy ilyen jószolgálati tevékenység is volt részükről, hogy nekünk van, osszuk meg azokkal, akiknek esetleg nincs. Úgyhogy a kapcsolatfelvétel egy egyszerű levéllel történt, ugye akkoriban e-mail gyakorlatilag zéró, internet ugyancsak, úgyhogy valójában levél kiment, válaszolt, és onnantól kezdve valójában, ahogy bővült a kör, azáltal gyakorlatilag egyre jobb pozícióba került az ember, így valójában. Hát valójában ez a elite only vonal, ebben szerencsére én már nem futottam bele,
valószínűleg azért, mert előbb abba hagytam, mielőtt ez az eliteskedés, vagy elit vonal kialakult volna. Tehát plusz a későbbiekben ugye, amikor az újság is megjelent, onnantól kezdve ennek voltak hivatalos beszerzési forrásai, tehát valójában az 576 megjelenése után én részemről legalábbis egyébként sok társammal együtt inkább a hivatalos útját választottuk, aminek egyébként nagyon komolyan sikerült is, tehát valójában nem nézték az embert ilyen Monkeylandből érkező valakinek, hanem nagyon-nagyon komoly partnerségi viszonyok alakultak ki. Nyilván minden számot kiküldtünk számukra. Ez nekik valahol egy ilyen, ahogy mondtam is, egy ilyen jó szolgálati feladatot is elláttak ők. Rengeteg olyan cég volt, ahol ugye a már későbbiekben a ECTS, tehát a Londonban megrendezett számítástechnikai kiállításon, ott már gyakorlatilag jó barátokként találkoztunk kinti programforgalmazókkal, játékforgalmazókkal, és tehát nem volt ilyen elit klubba tartozás, és már te nem tartozol bele. És a swappelés az valójában Isten igazából, főleg amikor ugye ez ugye a nagy üzemben dübörgött, azért ez egy elég komoly embert próbáló és az idődet rabló tevékenység volt. Valójában ugye én akkor már főiskolára jártam, nyilván kerültem az iskolát, bár ezt lehet, hogy kivágjátok, és nem ajánlom a mai fiatalságnak, példaként nem említeném, de valójában nyilván egy egyetemi főiskolai légkör megengedi azt, hogy csak a vizsgákra készülj, tehát valójában a hétköznapok azok gyakorta arról szóltak, hogy programmásolás, nyilván több lemezre, majd becsomagolás. Azon túl, hogy az időret is lekötötte, azért nyilván egy légipostával feladott küldemény, amiben 5, 6, 7, 8 floppy lemez van, hát az sokba került. Gyakorlatilag a swappelés az azon túl, hogy az időret rabolta, sok pénzbe is került volna, és akkor itt jött ugye a magyar találékonyság. Úgy oldottuk meg, hogy a bélyegeket, amivel ugye a 8-10 lemezt feladtuk légipostával, nyilván, hogy minél gyorsabb legyen, és az elég sokba került összegekre, nem emlékszem, de azért, hogyha 8-10-15 swapperrel kapcsolatban álltál, akkor, és heti forgalom volt, akkor ez eléggé sok pénzelet elrabolta volna, hogyha ugye a magyar találékonyság nem szúr ki a Magyar Postán. Szerencsére ezek már elavult, vagy elévült dolgok, úgyhogy erről beszélhetek. A bélyegeket azokat valójában gyantával bekentük, vagy viasszal bekentük, és megkértük a kinti swappert, hogy vágja ki és küldje vissza. A postás kisasszony lepecsételte, de nem olyan erővel, hogy átütött volna ugye a viaszon. Visszaküldték, leáztat, lemos, újra használ. Hát ez 8-10-szer megfordult. Egy bélyeg gyakorlatilag megjárta Hollandiától kezdve Anglián keresztül az egész világon ugyanaz a Antal Józsefes bélyeg. Vagy a másik módja a spórolásnak ugye az volt, hogy a floppy lemezt, ha felvágtad, akkor több benne levő lemezt tehettél egyetlen egy borítóba, úgyhogy 8-10 borító, vagy 8-10 lemezke fért bele egyetlen egy lemezborítóba. Nyilván a súllyal nagyon sokat lehetett így játszani, úgyhogy hát körülbelül ilyen trükkök voltak, amivel nyilván az idővel nem tudtál spórolni, de a pénztárcárat az kímélted. Újabb kontaktokat, Isten igazából én úgy sejtem, hogy azáltal, hogy a tört játékok, amik Magyarországra megérkeztek, egy ilyen import intróval láttuk el, amiben volt mindig cím. Ez lehet, hogy balga volt, vagy nem balga módon, de ebből problémám soha nem volt. És Isten igazából, mivel annyira frissek voltak
ezek a programok, amiket ezzel az intróval ellátva terjesztettünk, hát ha nem is világszerte, de Európa szerte, hogy valójában egymásnak adták a kilincset a swapperek. Tehát valójában az első lépés megtétele után már gyakorlatilag hogy nem bennünket, engem kerestek meg, hogy vegyük fel a kapcsolatot. Hát a szervezeti felépítés az azért mondjuk egy kéttagú csapatnál eléggé, hogy mondjam, egy merész kijelentés. Ugye Martin volt valójában az egésznek az arca, tehát ő volt az, aki vagy hát a terjesztést intézte, de itt valójában azért, hogy mondjam, óriási összegekről nem kell beszélni, ez valójában egy zseppénz volt, ami valójában arra szolgált, hogy mindenkit ellássunk programokkal. Tehát, hogyha vagy ha a szervezeti felépítésre kérdezel, akkor leginkább én voltam az, aki a csereberét intéztem, és elláttam ilyen import intróval a programokat, a Martin pedig, aki egyébként saját zsebére, tehát ebből nem volt soha probléma, terjesztette a programokat. Import intro, hát ezek nagyon-nagyon basic dolgok voltak, tehát mint az interjú legelején mondtam is, én valójában a programozáshoz minimálisan konyítottam, úgyhogy gyakorlatilag nyilván egy képdigitalizálót, amit akár a Karika, vagy akár akik jobban értettek hozzá, és a színában egyébként ismertek voltak, biztosítottak. Beszkenneltük az arcunkat, minimális két fej ugrabugrált a képernyőn, és oda volt írva, hogy mikor a dátum, tehát mikor lett importálva, ki hozta be, meg talán egy telefonszám vagy egy cím, hogy el lehessen bennünket akár Magyarországról, akár külföldről érni. És gyakorlatilag ez így folyt, minimálisan. Tehát nyilván ezek ugye megérkezik a program Magyarországra, ezt az intrót elébb újra letömörítem, biztos, aki szakmabeli, vagy hát akkoriban élt, vagy hát használta ezeket a játékokat, egy rövid kitömörítés után, ami egy ilyen futott valami a képernyőn, gyakorlatilag elindult az intro után a játék, ez ennyi volt. Tehát itt olyan óriási nagy csimbum cirkusz nem volt körül. Én részemről legalábbis nem éreztem ennek fontosságát, hogy ez valami nagyon-nagyon csillogó dolog. Itt valójában az elsőség volt mindig, hogy kihozta be először Magyarországra, és ez ilyen óriási nagy dolognak számított, hogy ki volt az, aki először ezt importálta idehaza. Ez igenis egy versenyhelyzet volt. Tehát itt nyilván fiatalok voltunk, tehát mindenki nyerni szeretne, mindenki az első szeretne lenni, tehát ebből a szempontból egy pénteki csokonai klubba, hogy ki az, aki bevitte először, tehát még így klubon belül is fontos volt, hogy ki az, akinek az introjával ellátott programot terjesztik, vagy másolják tovább. Tehát nyilván ez egy ilyen ifjonti hév alapján, tehát azért aranyérmet ezért nem osztottak. Tehát ez valójában, legalábbis részemről, tehát nyilván voltak, és valószínűleg meg is szólaltatjátok őket is, akik ezt profitszerzés céljából művelték. Mi valójában hülyéskedtünk, mivel ennek Magyarországon nem volt törvényi, tehát nem vétettünk írásos törvény ellen, nyilván tehát törvényt nem szegtünk volna, de valójában ez egy ilyen brahiból, ki az, aki először megszerezte, ki az, aki először kidobta a piacra, ez valójában erről szólt, tehát egy ilyen jópofa gag volt számunkra. Azon túl, amit itt beszéltünk is, nyilván valami fajta zseppénzt azért ez termelt, de nem ebből gazdagszik meg az ember. Csokonai klub, azt hiszem 6 óra körül indult, de ezt majd lehet, hogy a többiek jobban tudják. Apám révén nekem volt egyedül autóm,
úgyhogy Martinnal megérkeztünk, autóval kiszállunk, már ott ugye érkeztek a rajongók, hogy na, mi a helyzet, és ugye mindig attól függött az ő kedvük is, hogy 1, 2 vagy 3 doboznyi lemezzel érkeztünk. Én részemről mindig háttérbe húzottam. Martin, mint ahogy említettem itt a korábbiakban, ő volt az, aki mindig előtérben volt. Ő szerette a kecsölést, vagy nem tudom, minek nevezzem ezt, tehát ő volt az, aki hoppá, gyerekek, ez megérkezett, itt van nálunk, lehet akkor másolni. Én csak krúzoltam körbe, haverokkal beszélgettem. Jó pofa dolog volt, tehát ez egy ilyen baráti, hát mint a neve is mondja, mutatja, egy klub volt, ahol tapasztalatot cseréltetek, nyilván csajokról beszélgettetek, ittatok egy sört, ennyi. Hát a Csokonai klubban Isten igazából volt a vezetőség, ők egy picit idősebbek voltak, bevallom őszintén nevekre nem emlékszem, arcok megvannak, és hogy így visszaemlékszem, volt egy nyilván idősebb, ők a szervezők voltak, akik az egész rendezvényt időről időre, hétről hétre megszervezték. Én egy picit kilógtam szerintem fölfelé korban, és akkor voltak, akik mondjuk 1-2-3 évvel fiatalabbak voltak nálam, akik ugye a csereberélést, meg ugye biztosították egyrészt a hardware-t, mert gyakorlatilag vagy én részemről mindig csak egy pár doboz lemezzel érkeztem. Nyilván nem vittem magammal a gépemet, ott voltak, akik nem csak csereberéltek, hanem programozgattak is, meg gondolom tapasztalatot cseréltek, és akkor voltak ugye a lámák, akik csak ott csúran cseppen, hogy lehetne valahogy mégiscsak azt a programot megszerezni, mert hát ugye először ugye akik a rangban elől voltak, azok szerezhették meg, azok másolhatták le, és akkor azok majd eldöntötték, hogy odaadják-e, vagy nem adják oda, vagy pénzért adják oda, vagy jó pofaságból tessék, itt van, másoljátok le. De egyébként szerintem egy eléggé demokratikus szervezet volt, tehát nem, nyilván ez egy ilyen, hogy mondjam, minden csapatban, vagy minden szervezetben vannak, akik kicsit feljebb vannak, és vannak, akik kicsit lejjebb vannak, de alapvetően szerintem az egész klubnak a felépítése az inkább egy ilyen baráti társaság volt, ahol nem voltak ilyen kőbevésett szerepek, és szintek sem. A ranglétrán feljebb kerülni szerintem egyébként úgy lehetett, hogy mennyire voltál aktív, most itt az import tevékenységre gondolok, tehát abban nyilván, aki hetente több doboznyi játékot, a legújabb dolgokat be tudta hozni, nyilván kialakult köré egyfajta ilyen, hogy mondjam, elismerést, tehát elismerés övezte. Azt nem tudom, hogy hogyan lehetett egyébként. Nyilván most a magam szempontjából nézem, nekem ott ilyen értelemben kiemelt szerepem volt, bár mondom, ezzel soha nem próbáltam visszaélni, mert valójában azért voltam annak a klubnak a tagja, mert hogyha nem akartam volna odaadni, akkor nem mentem volna el. Tehát valójában továbbra is azt mondom, hogy szerintem az egy demokratikus szervezet volt, nyilván azokkal a lelkes amatőrökkel idézőjelbe, és azokkal, akik mondjuk tevőlegesen is tettek azért, hogy az adott játékok megérkezzenek, de egyébként ott volt hardwarefejlesztő részleg idézőjelbe, akik ugye Karika, stb., akiknek mi is köszönhetjük egyébként, hogy a programokat már ugye sokkal gyorsabban lehetett másolni, sokkal gyorsabb volt az egész folyamatot felgyorsító programokat és hardvereket írtak, úgyhogy nyilván minden részvevőnek megvolt a maga, hogy mondjam, kialakú struktúrája, de ismét jelzem, én kifejezetten demokratikus szervezetnek láttam. Hát a lámákat megkérdezzétek meg, hogy ők hogy érezték ezt.
hogy mennyi programot hoztam be. Szerencsére ugye ezek elévült dolgok, és akkoriban nem volt büntetendő. Hát 1000 fölött volt, az biztos. Tehát az egészen biztos. Tehát ugye itt heti rendszerességgel, egy doboz, két doboz, nyilván ugye voltak hosszabb programok, amik akár több lemezen fértek el, de ugye a tömörítésnek hála gyakorlatilag volt, hogy egy lemezen 5-6 program is elfért, ezek ugye különböző színvonalak voltak, de olyan ezres kategóriába gondolkodnék, ami így egyébként nem is tudom, hogy hány év volt, ha mondjuk ez alatt a 2-3 év alatt összegyűlt körülbelül. Hát nyilván voltak óriás nevek, amikre ugye a swapperek már nagyon régóta vártak, és meg a crackerek is ugye, hogy mikor jön ki, mikor lehet feltörni, mikor lehet ugye elterjeszteni. De valójában azért ez inkább mennyiségi, mint minőségi csere volt, azért ezt el kell ismerni. Tehát itt valójában, hogyha egy lemezre elfér 4-5 program, ott el tudod képzelni, vagy el tudjátok képzelni, hogy azért ott a minőség nem biztos, hogy az eget csúrolta, de nyilván a több lemezes, hát nem is tudom, test drive, ilyenekre emlékszem, így nagyon-nagyon-nagyon, hogyha leások nagyon mélyre, ami 4-5-6 lemezes volt, nyilván annak az elsőként megszerzése az egy trófea volt. De aztán utána tényleg annyira felgyorsultak az események, meg ez az iparág is, annyira felhígult idézőjelbe, hogy ott már inkább minél többet, minél gyorsabban ez volt jellemző, tehát a mennyiség vette át a minőségnek a helyét. A nagyjátékok Isten igazából úgy, nyilván ugye miután mindenki várt rá, nyilván leveleztünk is róla, hogy látsz-e már valamit, mikor érkezik, mikor várható, de azért alapvetően szerencse kellett hozzá, hogy a tiéd legyen az elsőség. Egyébként nagyon jókat leveleztünk, tehát nem csak én részemről, akkoriban, ezt tudom, hogy a témában nem annyira vág, de azért a lemezek, zenék bejövetele is Magyarországra eléggé olyan, hogy mondjam, szürke zóna volt, és volt egy-két nagyon jó, főleg holland kontaktom, akik olyan zenéket, tehát ott kazettacsere ment, és olyan zenéket, amik mai napig nem is hallottam idehaza, hogy bárkinek meg lett volna, és tehát annak az elsősége számomra egy idő után már fontosabb volt, meg az érdeklődés is inkább abba az irányba fordult, mert, mint mondtam is, gyakorlatilag a szakma is felhigult. Tehát a szakma, hát most ezt ugye nem merném szakmának nevezni, de mondjuk akkor a szcéna kicsit felhigult, tehát valami újat kellett kitalálni, és én akkor részemről a elektronikus zenébe egyébként abban nagyon sok újdonságot kaptam külföldről, és nagyon jó kontaktjaim voltak. Ebben a szcénában szerintem volt egy olyan nevünk, ami tök lényegtelen volt, hogy magyarként űzöd ezt az iparágat, vagy Nyugat-Németországban, vagy Hollandiában élsz. Ugyanis olyan kapcsolati hálót sikerült kiépíteni, ahol és egyébként szerintem tényleg nagyon gyorsak voltunk, találékonyak is, tehát itt a PEG újrahasznosítástól kezdve az összes ilyen turpisságon át. Valójában én úgy sejtem, bár nyilván ezt ezt most én mondom, és nem tudják mások megerősíteni, szerintem volt nevünk a swapper szcénában mindenképpen, és nem volt lényeges, hogy valaki magyar, vagy német, vagy angol esetleg. Abszolút, tehát a sebességre arra nem lehetett panasz. Ugye ez a swappelés, ennek az egyik legjobb része a csomag kapása. Isten igazából, hogy amikor naponta vagy 2 naponta érkezik egy
Ha kisebb csomag volt, akkor bedobták, hogyha nagyobb csomag volt, akkor érte kellett menni ugye a postahivatalba, de ez egy ilyen, hogy mondjam, mindenki szeret ajándékot kapni, ezt majd, hogy nem ajándékként, nyilván nem ajándék volt, de olyasfajta érzetet váltott ki az emberben, meg hát nagyon-nagyon nagy izgalmat is, hogy mi lehet a csomagban, és tehát ennek volt rituáléja nyilván az ember megérkezik az iskolából, ki honnan, tök lényegtelen is, és otthon várja 1 vagy 2 vagy 3, meg akár még bedobva egy szelvény, hogy le lehet érte szaladni a postahivatalba. Ez egy, hát igen, ez egy jó dolog volt, és izgalmas volt nyilván. A szobába megérkezik az ember, kicsomagolja a csomagokat, nyilván azonnal bedugod, mi van rajta, hát ezt már ismerem, ez már megvan, köszi, ez micsoda egy szerzemény, na akkor gyorsan abban a pillanatban akkor rá az import intro, mert hát az 5 perc alatt is lemaradhatsz, úgyhogy nyilván ennek volt egy nagyon komoly rituáléja, és ez egy hogy mondjam, pezsgő dolog volt, abszolút. Hát ugye megérkezik a csomag, kibontod, megnézed, hogy milyen játékok vannak, nyilván ugye minden fel volt sorolva, abból 3-at már ugye ismertél. Egyrészt ugye itt jön be az, hogy én részemről nagyon komolyan, én szerettem is mindig is a print lapokat, tehát a nyomtatott újságokat, és bármikor külföldre utaztam, akkor mindent bezsákoltam, az összes német, angol nyelvű szaklapot, és abban ugye nyilván jön kategóriák is voltak, tehát az ember tudta, hogy mi az, ami hamarosan megérkezik. Na most egy ilyen nagy falatot, amire tényleg rengetegen várnak, kibontod a levelet, és ez van benne, akkor ez egy óriási fogásnak tűnik. Úgyhogy valójában nyilván, amire az ember rengeteget várt, azt tudta a leírásokból, amit már előtte elolvasott, hogy erre érdemes várni, és hogy ezzel érdemes foglalkozni. Az összes többit pedig nyilván ki kellett próbálni. Azért az ember már eljut egy olyan rutinra, épp feleségem szokta mondani, hogy meghalok egy számot, és az első 3 taktusból tudom, hogy ez úgyse fog érdekelni, és megyek tovább, és jog nélkül nem tudom. Mondja, hogy hát még nem is kezdődött el a szám. Na most egy idő után nyilván akár az intróból, akár az első 3 képkockából ez már úgy rutinszerűen kiderül, hogy hát ez köszi, ez nem annyira jó, itt valami kincset találtunk, ez meg a másik lehetőség, úgyhogy nyilván rutin is volt benne. Meg ugye azt is el kell ismernem, hogy tehát azért egy 3-4 év alatt ebbe eléggé belefárad az ember, tehát a rutint már majd, hogy nem azt unalomnak nem nevezném, de mondjuk egy kicsit fásultságként tudnám ezt jellemezni, amikor úgy oké, megint megjött 10 játék, és amikor már túl sok van, tudod, akkor ismeritek ezt az érzést, amikor a túl sok az már majd, hogy nem elveszi bármelyiknek az értékét, úgyhogy nyilván egy idő után devalválódott az érzés is, ahogy megérkezik valami, és úristen, tényleg mennyire szuper jó. Ebből eljutott oda a dolog, hogy jó, de mit lehetne csinálni, valami olyat, ami nem csak az én örömömet szolgálja, hanem esetleg másoknak is adhatunk valamit. Bár a színában nyilván ez alapozta meg a nevemet, hogy ebben jó voltam valamilyen szinten. Nyilván rengetegen voltak egyébként, tehát, és velük is biztos elhangzik majd interjú, akik szintén nagyon sokat tettek ezért mert valójában ez egy valamilyen szinten azért egy szolgálat volt, hogy egyáltalán maga ez, hogy játékprogramok vannak, és az hozzáférhető, stb. Nyilván ezáltal egyre több gép is jött az országba, amin nem csak játszani lehetett, hanem ez még programozható volt, tehát valójában én úgy sejtem, hogy valamilyen szinten azért ennek volt egy ilyen jó szolgálati része is, azáltal, hogy azt propagáltuk, hogy van egy nagyon jó számítógép, ami, mint ahogy mondtam, játékra is alkalmas, de valójában nagyon sokan még ügyviteli programokat is használtak, tehát ennek volt egy ilyen olvasata is. Én inkább ezt
hangsúlyoznám majd úgy idővel, amikor majd úgy nagyon-nagyon visszaemlékezem 80 éves koromban, hogy tehát nem programtörő és importálóként, hanem inkább egy ilyen kvázi jószolgálati nagykövetként. Azáltal, hogy ez a széna ilyen szinten, ilyen széles réteget megszólított, ezáltal szerintem nem feltétlenül tényleg csak a játék szweppelésről szólt ez az egész, hanem volt ennek egy olyan olvasata is, hogy valójában a számítástechnika, mint olyan, az egy jópofa dolog. Tehát az nem egy ördögtől való, ahogy a szülők mondták, hogy ott ülsz előtte. Oké, rendben, lehet, hogy ott ült előtte, de anyuka is ott ült előtte, amikor bement a munkahelyére, és a számviteli programot gyömöszkölte rajta. Tehát ebben szerintem nyilván úttörők voltunk, hogy olyan lehetőséget, vagy eszközt adtunk a gyerekek, mi is gyerekek voltunk, tehát a fiatalok kezébe, amivel ki tudták használni valóban azt a gépet, amiért kimentek Bécsbe, és akkor valami értelmes dologra ki tudták használni, és ebből nőtt ki az, hogy megszerette a géppel való foglalkozást, és akkor akár programozott utána, akár hardware fejlesztett hozzá. Nagyon sok ilyen példa van egyébként, akik gyakorlatilag tényleg hobbiból utána idővel foglalkozásként is űzték, és ebbe az irányba mozdultak tovább, úgyhogy én inkább egy ilyen nagyköveti pozíciót gondolok így, nyilván visszagondolva, és csak a szépre emlékezem típusú mondat elmondása után, de szerintem nagyon fontos volt, mert nem voltak ezek a programok hozzáférhetők Magyarországon, és valójában felmerült az igény, hogy legyenek, de nem lehetett beszerezni, ekkor jöttünk mi, majd pedig amikor be lehetett már szerezni, lásd 576 kilobájt boltok ugye megnyíltak, stb., akkor ugye nyilván a legális irányba terelődött az egész ügy, úgyhogy megvolt az igény, jött rá a válasz, és onnantól kezdve valójában helyre kerültek a dolgok, úgyhogy én úgy sejtem, hogy ez egy a sok negatívumával, vagy hogy mondjam, szürke zónából ez kifehéredett, és szerintem ez egy jó dolog volt. Hát az 576, ugye, ahogy próbáltam már rá utalni, én valójában nagyon-nagyon szeretem az újságoknak az illatát, tehát ennek van egy különleges nyomdaszaga minden egyes lapnak, úgyhogy amikor ugye ez az import tevékenység is volt, én nagyon sokat olvastam a külföldi lapokat, és úgy valójában ez úgy többekben, nyilván a Csokonai Klubban is voltak többen, Balogh Zsolt, Martin, illetve még egy-két olyan arc, aki ennek az indulásakor az ötletből valóságot tudott csinálni, és egyszer csak úgy leültünk, nyilván pénzünk nekünk nem volt, akinek volt, az megcsinálta, volt egy pénzügyi befektető, aki ebbe fantáziát látott. Egyébként szerintem nagyon-nagyon jól tette, hogy ebbe belekezdett, mert ez szintén egy nagyon-nagyon fontos mérföldköve a hazai számítógépes lapoknak, és egyáltalán ennek az életnek. Nyilván voltak előzményei, tehát voltak már lapok, tehát nem elsőként indult el, viszont elsőként volt színes, vagy legalábbis egy kicsit olyan, hogy mondjam, vizuálisabban magasabb szintet képviselt, bár egyébként az akkori nyomdai viszonyokat, én annyit jártam nyomdába, hogy azt nem tudjátok elképzelni, hajnali 2-kor, gépinduláskor borzasztó volt, de szerettem nyilván, tehát akkoriban ezt a jópofa dolognak gondolta az ember, hogy ott van a nagy gép, és akkor elindul, és részese vagy egy olyan dolognak, hogy a végén egy újság lesz belőle, tehát ez egy nagyon jó dolog volt, de valójában, amit akartam mondani, hogy 4-5 ember összegyűlt, volt egy pénzügyi befektető, aki ebben fantáziát látott, és úgy egyszer csak csináljunk újságot. És ez lett belőle.
annyit szeretnék még mondani, mert erre viszont büszke vagyok, a névadás az enyém. Ezt nyilván most hülyéskedem, de valójában ugye mindannyian tudjuk, hogy a Commodore 60 és az Amigának a tároló kapacitásának a összege nem egy nagy ötlet, de büszke vagyok rá. Hát az indulásra mondom, én úgy emlékszem, hogy ebben nyilván üzleti fantáziát látott a Zsolt, aki ezt elindította, vagy emögé beállt, és egyébként pedig lelkesek voltunk, tehát lelkes fiatalok szerettek volna valamilyen szinten ismereteket átadni, és azt a rengeteg tapasztalatukat, ami így az idők folyamán itt a sveppelés alatt felgyülemlett, átadni. Valójában ez egy hogy mondjam, ismeretátadási ötlet volt. Nyilván a későbbiekben ebből már tehát aki üzleti befektetőként befektet egy ilyen újságba, az nyilván profitot is szeretne termelni. Azt nem tudom, hogy az induláskor, de hogy a csúcson, hogy mennyit adtunk el belőle, vagy a Zsolt mennyit adott el belőle, de 20 000-es példányszámokra emlékszem, ami nagyon-nagyon-nagyon komoly. Tehát az egy hát a mai számokat nem is érdemes hozzáhasonlítani, de akkoriban is gyakorlatilag majdhogy nem tényleg ebben a szegmensben egyeduralkodóvá vált a lap, úgyhogy ez egy szép fejlődésen esett át. Az elején nyilván, akinek esetleg megvan, vagy nyilván sokan találkoztak vele, tehát ez über lémán indult, tehát olyan gagyi módszerekkel kellett összerakni egy lapot, tehát nem voltak tördelő programok, meg képszerkesztő, meg nem tudom micsoda, tehát ez egy ollóval kivág, beragaszt, lefényképez, film készül belőle, megy a nyomdába, gagyi volt. De szerintem, ami egyébként úgy egyedivé tette, és nyilván ezzel nem a többieket szeretném leminősíteni, hanem most, ha erről beszélünk, nagyon komoly, lelkes gárda állt mögötte, úgyhogy szerintem a sikere az valószínűleg ez lehetett, hogy azon túl, hogy pénzügyileg ez egy jó vállalkozás volt, szerintem egy nagyon lelkes és hozzáértő csapat vitte a hátán az újságot. Mi az, hogy újságíró? Tehát valójában aki alanyállítmányt tud egyeztetni, van fantáziája, van szókincse, tudja mi az, amiről ír, és egy icipicit kiemelkedik a nagy átlagból IQ szinten, az már akkoriban simán újságíróként szerepelhetett, és ami szerintem kiemelte a gárdából, vagy hát ezek közül, az emberek közül azt a gárdát, aki alakult, nagyon-nagyon, tehát hogy mondjam, azért ezeket a játékokat végig kellett játszani. Gondolj bele, hogy egy hetedet arra szánod, hogy végig menj egy nem tudom milyen SideQuest, vagy a fene tudja, mert ezeket nem emlékszem ezekre a játékokra, de valójában végig kellett menni, hogy a végszörnyet hogy tudod legyőzni, ilyen tippet tudj adni, mert valójában erről szólt a játék, ezek végigjátszások voltak, tehát eleinte legalábbis mindenképpen, plusz ugye mivel a játékok nem mindenkinek voltak meg eredetiben, sőt, javarészt nem volt meg eredetiben, gyakorlatilag le kellett írni, hogy milyen billentyű kombinációval tudod egyáltalán kezelni a játékot, mert nem volt meg senkinek, vagy hát a javarészének az embereknek nem volt meg maga a játék leírása, amit ugye hivatalosan adtak hozzá, úgyhogy emögött nagyon komoly hogy mondjam, lelkesedés és kitartás állt. Nyilván senki nem volt újságíró, én magam sem külker főiskolát végeztem, nem, tehát ez az újságírói szakma, mint olyan, ez inkább csak úgy a nyelv szeretete, vagy ilyesmi, körülbelül ez az, ami egy kicsit megkülönbözteti
megkülönböztetett bennünket a többiektől, meg szerintem ez a nagyon komoly kitartás, ami kellett ahhoz, hogy hosszú heteken keresztül tesztelj egy játékot, hogy arról tudjál 3 oldalon keresztül hasznos tippeket adva leírást készíteni. Az első pár szám az valójában volt egy főszerkesztője a lapnak, aki egy öreg róka volt, nagyon-nagyon nagy tudású újságkészítői múlttal, és valójában vele együtt ültünk össze a szerkesztőségbe, ami körülbelül egy ilyen mini szoba volt. Mi ismertük a játékokat, nyilván a stábban mindenkinek megvolt, volt, aki a stratégiai játékokat szerette, volt, aki a szimulátorokat szerette, volt, aki az ügyességét, volt, aki a logikai játékokat, és akkor valójában úgy leosztottuk egymás között, ő pedig felügyelte, hogy ez ugye milyen tartalom, vagy milyen hosszúságú lehet egy szöveg, és akkor ez ki lett osztva, hogy ki melyik játékot milyen hosszúságban készít róla a leírást. Amikor ez megvolt, megérkeztek az anyagok, akkor kezdődött, ugye mindezt illusztrálni is kellett valahogy, és amikor azt mondtam, hogy ez valami überlémer volt ez a kezdetek, megérkezett a fotós, mondjuk elkezdtük ezt a fotosessiont este 8 órakor, ugye, hogy sötét legyen, és akkor mondjuk Vári Zoli elkezdte a játékot játszani, és akkor el kellett jutni egy olyan pontig, ez mondjuk eltartott egy órán keresztül, amit úgy már érdemes volt lefotózni, tehát ne a nyitóképernyőt fotóz le. Majd pedig, amikor ugrik, akkor szólt, hogy na, akkor most. És akkor Miki akkor kattintott egyet, és akkor a legvégén ő elhozta ki, előhívva, kinagyítva a képeket, és akkor ez az akkori főszerkesztő bevitt a nyomdába, ott a jóisten tudja, mit csináltak vele, de ezek így belettek vagdosva. Elképzelni nem tudja a mai fiatalság. Én magam sem tudom, hogy ez hogyan tudott megjelenni, de valójában minden egyes hónapban megjelent 20 000 újság, és el is fogyott ilyen körülmények között valójában. De nagyon jó volt a csapatmunka, tehát a hangulat az abszolút jó volt. Hát tehát a szerkesztőségi szempontok azok alapvetően, ahogy így visszaemlékszem, nyilván voltak nagy játékok, amiről mindenképpen írni kellett, tehát azt jó, és jól ki kellett vesézni, mert tényleg egy stratégiai játék, főleg végigjátszások is voltak benne, tehát volt, amelyik több részen keresztül készült az a leírás hozzá, ami alapján konkrétan végig lehetett menni, tehát az egyes lépések is le voltak írva, hogy itt balra mennyit, jobbra mennyit, azt válaszold rá, hogy bla bla bla. Nyilván a másik szempont, ami alapján választottunk, hogy mennyire volt újdonság a játék, tehát ez abszolút sarkalatos pont volt. Mennyire néz ki jól, mennyire menő, meg hát persze volt olyan, tehát azért nem tudom, most már nem emlékszem, hogy hány oldalas volt, de mondjuk azért egy ilyen 40 oldalt megtölteni, hát volt, amikor tegyünk be valamit, mert ott van egy üres luk, akkor oda betettünk valami olyasmit, ami, hát ez jó pofa, egy pinball. Na, most nyilván mit tudsz egy pinballról írni? A két billentyűvel mozgasd a flipper ütőket, de arról is lehetett valamit, hogy annyiban különbözik mondjuk az előzőtől, hogy erre egyébként, és látod, ez az, amit mondok, hogy a csapat nem csak lelkes volt, hanem egy picit olyan értelemben kiemelkedett az átlagtól, hogy tudott kedvet csinálni egy olyan játékhoz is, ami esetleg, hát ez lehet, hogy már egy fél éve a piacon van, és nem annyira izgalmas, de milyen jó benne az a funkció például, hogy ilyen apróságokon, tehát ez az újságírásnak ez a fortéja, amikor úgy tudod a szót, meg a képekkel úgy tudsz manipulálni Isten igazából, hogy kedvet csinálja az adott program iránt, és meg lehet találni mindegyikbe a szépséget. Valójában körülbelül így folyt a munka. Ez valójában tényleg egy elég megmagyarázhatatlan dolog, hogy hogyan bár mondom, ugye
az előzménye, hogy volt már a piacon egy lap, amelyik hasonló profillal, egyébként szerintem ugye a Laci nagyon-nagyon komoly lelkesedéssel és profizmussal vitte azt az újságot, és hát ez így a mai fejjel lehet, hogy elképzelhetetlen. Én magam sem hinném, hogy elolvasnék egy 8 oldalas leírás, hogy kell balról jobbra, de valószínűleg ez olyan újdonságnak számított, hogy van egy lap, amelyik pontról pontra leírja, hogy mit kell csinálni, és kipróbálták, és tényleg azt kell csinálni. Hát ez hihetetlen, hát ez marha jó. Igen, volt rá igény. 20 000 darab. Tehát ez így azért nagyon érdekes, mert ma tényleg annyira felgyorsultak már akár az információ áramlás, akár a médiumok teljesen átmentek elektronikus irányba. Akkoriban igen, printen volt rá igény. Ez egy nagyon érdekes dolog, hogy hát mondjuk azért 30 év eltelt azóta, de 20-valahány biztosan, egyszerűen eltolódik az igényszint is, a az érzelmi viszonyulás egy játék iránt, tehát manapság, amikor tényleg gyakorlatilag ezrével vannak, meg letöltető applikációk, meg nem tudom micsoda, ott tényleg nem tudsz ragaszkodni egy ilyen pici, apró flipperhez például, de itt ugye volt a piacon mondjuk 3 flipper, akkor azt úgy végig akartad kipróbálni az összes pályát, megnézni. Annyira felgyorsult a mai világ, hogy ezt nagyon nehéz megérteni, hogy egy ilyen lap, amelyikben lassú folyással megmagyarázva, hogy mit, hogyan kell csinálni lépésről lépésre, ez nem hogy meg tudott élni, hanem piacvezető tudott lenni, és tényleg óriási mennyiséget itt az előfizetőire, bázisra is gondolok, meg egyáltalán az újságosoknál megvásárolt példányokra is. Már ez összezsugorodott, és nehéz megmagyarázni, hogy ez életképes volt, de az volt, igen, kifejezetten. Egy lapot indítani az mindig rizikós. Nyilván azért a bázis az volt, hogy a Csokonai Klub és a hozzátartozó széles polip, amelyik ugye az ismertséget biztosította az induláskor, az valójában elég erős bázis volt, tehát én úgy sejtem, bár mondom, nem én voltam a lapnak, aki a gazdasági ügyeit intézte, biztos vagyok benne, hogy egy pár szám után átváltott nyereséges irányba a lap, és nyilván ez annak az ismertségnek is, ami ugye ezt megelőzően kialakult a szerkesztők, akik írtak benne, ugye nyilván vitték a jó hírét, és gyakorlatilag úgy sejtem, hogy ez egy elég gyors folyamat volt, hogy ez így a berobbanást azt lehet, hogy túlzásnak érzem, de szerintem ez így kódolva volt a siker, valószínűleg az ismertségnek is betudhatóan, meg egyáltalán tényleg az akkori lappiacon lévő lapokhoz képest ugye színes volt, olyan nevek írtak bele, akik tényleg ismertek voltak, tehát ez olyan, mint a mai bulvár sajtó, ott is, hogyha kiírják a címlapra, hogy tudom én, XY szerepel az újságban, azt megveszik. Itt azok a szerzők, akik írtak bele, azok olyan nevek voltak, amiatt érdemes volt megvenni. Én úgy gondolom, hogy ez lehetett a siker egyik forrása. Hát Isten, igazából lúzerek voltunk, hát ezt mindannyian tudjuk, hogy tehát egy lap, egy újság, az úgy az ember képzeletében benne van, hogy akkor az úgy egyszer csak összeáll, aztán lesz belőle valami, és kijön a nyomdagépből, és készen van, de hát nem értettünk hozzá, tehát abszolút kívülállóként tudjuk mi az, hogy újság, de az, hogy készül el, nyilván ehhez kellett ugye ez a szerkesztő úr, aki ezt a legelején karbantartotta. Szerintem a legnagyobb kihívás az volt, hogy egyáltalán el tudjuk képzelni, vagy úgy összeálljon az első szám, hogy hogyan kell azt megírni, ugye hány karaktert, a jóisten tudta, hogy
ha most elkezd az ember írni, akkor az milyen hosszú szöveg lesz belőle, mert ugye A4-es lapon kinyomtatva az sokkal több, mint nyomtatásban, apró betűvel szépen betördelve, tehát valójában én inkább úgy gondolom, hogy ilyen tök amatőrként nekiugorva itt az amatőrséget kellett átugrani, tehát azt a státuszt, hogy az életben nem csináltunk ilyet, ezt kellett legyűrni 2-3 szám után, és amikor ugye már az ember látja, hogy hogyan működik, még a határidőket hogy lehet tartani, a nyomdából hogyan jön ki, hogy kell előkészíteni, hogy az a nyomdából is kijöve szép legyen. Szerintem ezek voltak a legnehezebb ugrások, amit egyébként szerintem egész jól megugrottunk. Hát amire Isten igazából személy szerint büszke vagyok, mert nyilván ugye több interjú alany is van, és őket is megkérdezed, de ha így személy szerint valamire büszke lehetek, akkor a csevegő rovatot emelném ki, ami valójában egy idős bácsi érkezett egyszer a szerkesztőségbe, iskolaigazgató volt, és valahogy úgy mentorának tekintette magát az én mentoromnak, na hát akkor ezt hogy mondják szépen. Igen, úgy gondolta, hogy az én mentorom, amiben egyébként volt is valami, mert magyar tanárként dolgozott, és azt mondta, hogy régóta olvassa az újságot, de hogy Isten igazából ő úgy érzi, és akkor itt hangzott el a legfontosabb mondat, hogy az olvasók nincs visszajelzési lehetőségük ugye a tartalommal kapcsolatban, tehát egy ilyen pusztába kiáltott szó, amire nyilván, ha személyesen találkozik az ember az olvasóval, akkor van visszajelzés, de nincs egy ilyen visszacsatolási lehetőség, és hogy mi lenne, hogyha egy rovatot indítanánk, és azóta is hálás vagyok neki, hogy ezt megosztotta velem ezt a gondolatot, mert valójában akkor onnantól indult, ezt nem tudom pontosan, mondjuk a 10.-12. szám után indult ez a Csevegő nevű rovat, ami valójában az olvasói levelekre való reflexióként működött, és látod, a mai napig őrzem az ezzel kapcsolatos relikviáimat. Ez egy ilyen nagyon jó hangulatú, néhol vicceskedő, néhol már majdnem nem gúnyolódó, de remélem, hogy egyébként az akkori olvasók nem sértődtek meg, mert rettentő sok okosságot is, de butaságot is tudtak írni, és ez egy ilyen jópofa eszmecsere volt az olvasó és a szerkesztő között, és a mai napig, tehát ez konkrétan a mai napig találkozom olyanokkal, akik egyrészt nem is tudják, vagy tudták rólam, hogy ennek a lapnak valaha szerkesztője, aztán főszerkesztője lettem, de hogy tehát a Csevegő rovat, tehát az valami olyan, ezen fiatalok nőttek fel, legalábbis akik ezen a területen léteznek, vagy akkoriban ezen a területen mozogtak, úgyhogy ez egy kedves dolog számomra. Illetve hát a lap úgy, ahogy van, ez egy kifejezetten szerintem egy mérföldkő volt ebben a hazai szcénában. Sajnálom, hogy nyilván idővel meg kellett szüntetni, mert talán mai példákat is tudnék említeni. Egyszerűen a printpiac az halódóban van. Elektronikus média az gyakorlatilag kiszorította, úgyhogy, de ez egy nagyon-nagyon szép időszak volt a saját életemben is, és remélem, hogy azoknak az életében is, akik akkoriban rajongók, olvasók, swapperek, stb. Voltak. A Csevegő rovat Isten igazából egy ilyen olvasó beír egy levelet, és arra reflektál a szerkesztő típusú, de nem, mi nem olyan, azzal nem foglalkoztunk, mint egyébként a Commodore világ, hogy végigjátszási tippeket adtunk, vagy ha valahol elakadt, akkor erre reagáltunk. Ez inkább egy ilyen, hogy mondjam, közéleti show műsor, vagy one man show, tehát körülbelül ilyesmi volt, ezt így kell elképzelni.
rengetegen írtak, tehát tényleg mindenféle gondolatokat megosztották, viccelődő hangvételű volt az egész, tehát egy ilyen nem annyira technikai, mind inkább szórakoztató jellegű rovat volt valójában. A főszerkesztővé válásom, az bevallom őszintén nem emlékszem a pontos dátumra, de mondjuk egy ilyen 10-valahanyadik lap környékén lehetett. Mindig is szerettem újságokkal foglalkozni, és valószínűleg ez abban csúcsosodott ki, hogy a Balogh Zsolt úgy megbízott a időközben felszerelt tudásommal, mert ugye valójában tényleg a nulláról kezdtük ezt felépíteni, ezt az egész ügyet, és valójában szerintem hát 2-3 évig biztos, hogy csináltam. Nagyon-nagyon kellemes időszak volt. Nyilván már nem azzal a régi, az induláskor megálmodott, vagy akkor kialakult setuppal működött ez. Feljebb léptünk, megjelent PC-n dolgoztunk már, találtunk olyan szövegszerkesztő brigádot, akik ezt profi szinten tudták művelni, megjelentek olyan szoftverek, illetve hardverek, amivel mondjuk képet ki lehetett szedni a programokból, felvettük a külföldi gyártókkal a kapcsolatot, egy idő után már ők küldték a játék különböző screenshotjait, tehát valójában ez egy egymásra épülő, egyre profibbá váló folyamat volt, és a főszerkesztőségem alatt ez egy nagyon-nagyon vidám dolog volt. Tehát ez egy tényleg egy jó hangulatú, egyre profibbá váló, és az olvasói igényeket egyre inkább kiszolgáló lappá vált. Hát az eddigi életem fényében ez a korszak, ez egy nyilván meghatározó, tehát valójában a pályakezdésem kapcsolódik hozzá, tehát kipróbáltam magam a multi létben, de az gyakorlatilag 3 hónap alatt kiderült, hogy az nem nekem való. Ezek után jött az újság, ami egy kifejezetten, hogy mondjam, megtisztelő volt, tehát ez egy pozíció volt Isten igazából akkoriban, azon túl, hogy egy újságnak a főszerkesztőjének lenni, de hogy egy ilyen kategóriájú újságnak a főszerkesztője legyen az ember, ez egy kifejezetten megtisztelő pozíció volt, tehát igen, ez egy kedves színfoltja az életemnek nyilván. Tehát ugyan a barátságom, már hogy az onnan származó barátságok azok elkoptak, de nem is feltétlenül miattam, vagy hát tehát itt nem voltak összeveszések, csak eltávolodtunk egymástól, ahogyan egyesek esetleg nyilván már nem újságírással foglalkoznak, hanem valahol a világ végén valamit termesztenek. Én részemről a marketing irányba mozdultam tovább, saját céget csináltam, és gyakorlatilag azzal foglalkozom azóta is. Bár az újság szeretete, vagy az újság szagnak a szeretete az továbbra is megmaradt. Egy motoros újságot indítottunk 10 évvel ezelőtt, annak vagyok a főszerkesztő tulajdonos a feleségemmel, és de nyilván nagyon szívesen gondolok vissza, és nagyon sokan, akik így nem is gondolnám, hogy ezen nőttek fel, amikor úgy beszélgettünk, hirtelen kiderül, hogy te vagy az, aki akkoriban akár a Csevegőt vitted, vagy ebbe az újságba dolgoztál, vagy te vagy az Ole, ugye. És ez olyan jó leső érzéssel tölti el az embert, mert valamit biztos sikerült átadni abból, amit úgy életszemléletként úgy gondolok a világról, úgyhogy igen, ez egy jó időszak volt kifejezetten. Én mindig, hogy mondjam, ez valószínűleg a jellememből fakad. Én nem, hogy mondjam, tehát nem szerettem a középpontba lenni. Most itt lehet, hogy az interjúban egy pár olyan dolgot kiemeltem, amire büszke vagyok, de azt azért mondtam el, mert büszke vagyok rá, nem azért, mert hencegni szeretnék, hanem
ha már kérdezted, akkor valójában ez egy tényleg egy nagyon fontos része az életemnek, de hogy olyan különlegesnek éreztem volna el magam, vagy ez az egész egy ilyen galeriként zárt közösségként működő valami lett volna, erre így nem gondolnám egyébként, meg én eléggé magamnak való gyerek voltam mindig is, tehát meg volt a csokonai, oké, utána volt, mit tudom én, egy komputerkarácsony, oké, meg volt, de ez az együtt bratyizunk, és akkor mostantól kezdve mi izék vagyunk, csak ez éltet bennünket, nem. Tehát, hogy ez része volt az életemnek, de nem egy ilyen zárt csoportként, és akkor én ott van a főnökösködöm, stb., hanem egy ilyen jópofa hec volt, ami hobbi. Csokonai klub, mindenki felmásolta. Aztán utána mi történt vele, nyilván nekik is voltak kontaktjaik, tehát gyakorlatilag, mint az Ivi Vannó, gyakorlatilag 3 lépésen belül el tudtál jutni a legkisebb faluig, mert valójában a hálózat az úgy működött, hogy mindenkinek volt 10 ismerőse, aki arra várt, hogy mikor jön meg a nem tudom micsoda, és abban a pillanatban, hogy megérkezett, akkor az lemásolta a 10 embernek. Szerintem ez valahogy így működhetett. Olyan nagy rálátásom nem volt meg nem is, tehát mondom, ilyen szintig nem érdekelt ez egy jó pofa dolog volt. Nyilván tudtam használni a nyelvet, nyilván lettek külföldi ismerőseim, barátaim. Persze jó volt az, amikor bementél valahova, és akkor megjött az Oli, úristen, jó, mit hozott? Hát ez nyilván egy fiatal embernek ez tök ilyen felemelő, de azért ez ennyi volt. Nem volt ennek ilyen ti lámák vagytok. Sokan voltak ilyenek, de nyilván az ember olyanokkal már nem foglalkozott, ami fárasztotta, tehát inkább hogyha azt a kérdés, mert van valami ilyesmi, hogy voltak-e olyanok, akikkel már úgy nem foglalkozott az ember, akkor nyilván azért nem foglalkoztam, nem azért, mert tehát nem az ember nem érdekelt, hanem tehát nem semmiben vette az ember, hanem meg volt a maga ritmusa, maga programja, stb. Ne haragudj, de most már mennem kell például, és akkor, hát hogyha ő láma volt, akkor ő nem jutott szóhoz. Nyilván a nem lámával ezt nem csinálta meg az ember. Csajok nem voltak csajok, baszki, konkrétan nem voltak csajok. Most gondoljátok el, tehát egy olyan bemész egy klubba, ahol kizárólag testszagú, finkszagú, mosatlan hajú gyerekek vannak. Nem tudom, hogy miért nem voltak lányok, illetve azt nem tudom megítélni, hogy ha lettek volna lányok, akkor érdekesek lettek volna. Ez meg a második kérdés, tehát hogyha ülünk ott a izénél, és akkor nyomjuk a izét, a nem tudom micsodát, hogy az olyan típusú lányok érdekeltek volna-e, vagy egyáltalán, de egyébként tényleg nem voltak. Tehát speciál, hogyha az a kérdés egyszer ugye elhangzott, hogy mennyire volt ez zárt világ, valójában a nők, lányok, nőneműek ki voltak zárva, vagy kizáródtak, vagy nem akartak tagjai lenni, nem tudom, hogy mi volt az oka, de valójában itt női tagokkal, talán csak az ilyen side projektekként esetleg mit tudom én, akik a szerepjátékokban, de az már inkább kártyás játék volt, tehát hogyha a csokonait így nagy kalap alá vesszük, és akkor ott vannak akik szerepjátékoznak, ott esetleg voltak lányok, de ez a számítógépes és akkor húzigatjuk a joystickot, ez kizárólag fiúkat érdekelt. Szerintem egyébként, ahogy az angol nyelvtudást is felszedtük, bár mondom, én főiskolán tanultam, tehát nekem ez kötelező volt, de valójában tök autodidakta módon jöttek, és gondolom egyébként a programozás ugyanez volt. Tehát nyilván volt 1-2 szaklap, de azok sem magyar nyelven, vagy legalábbis nem tudtam róla, ahol voltak programok leírva, de nem gépi kódba, hanem Basicben programozva, és szerintem tök autodidakta módon lehetett ezt elsajátítani. Nyilván leestett, hogy más hogyan csinálja, próbáltad visszafejteni a kódot, hogy ez mi lehet,
ez tök jó ötlet, blabla, és egyszer csak úgy előállt. Mondjuk túl sokat nem veszthettél vele, mert tehát elrontani a gépet nem tudtad. Úgyhogy a mai gépeknél én azt látom egyébként így picit problémának, főleg a játékgépek, hozzá se tudsz nyúlni. Tehát beteszed a izét, és kész. Tehát valójában nincs semmiféle, ez az interakció, ugye, ami a módosítási lehetőség, vagy ilyesmi, az szerintem teljességgel kihalt. Applikációt meg nem fogok kódolni. De ez a nagyon-nagyon ilyen alapszinten elprüntjögés, ez gyakorlatilag ez kihalt. Én ezt látom. Ez most jó vagy rossz, azt nem tudom eldönteni. Akkor ez nagyon jó volt, szerintem. Isten igazából ugye ez az időszak, most, hogy így kérdezel, ez ugye a fiatalságon volt, tehát nyilván abból az aspektusból nézem, hogy mivel töltöttem a hétköznapjaimat akkoriban, és egy kifejezetten pezsgő, kreatív, baráti légkört árasztó időszak volt, ami szerintem egyébként manapság már egy kicsit kifakulóban van, de ez lehet, hogy az életkorom mondatja velem. Tehát egy kifejezetten, hogy mondjam, ilyen, igen, a legjobb szó ez a baráti és ilyen összetartó hangulatot érzek, és szép időszak volt. Szerettem.